Édes és nagy urak, hát hogy vagytok? Remege úgy egy kicsit a gyomrotok. Új divatú otthon nyújt hamarosan a BV. Számotokra nem lesz cifra, de jó hűvös. Tudjátok-e, mennyit kértünk titeket? Hogyha már loptok is, de nem mindenből az összeset. Vegyetek be minket is az emberek sorába. Rimánkodott a szegény nép, s hiába. Állatoknak tátottátok a népet, és ha most mint állat fizet ti néktek, ha megrohan mint vadállat bennetek, s körmét fogát véretekkel festi meg. Az alkalom maga magát kínálja, ütött a nagy bosszúállás órája. Hanem mégse emberek, megálljunk, legyünk jobbak, nemesebbek önálluk. Bár túl sokáig hisztak rajtunk ezek az urak, de inkább kivárjuk, hogy bűneikért a sitre elhúzanak. De még ott a táboruk, onnan gyűlölködés és szitokszó árad. Hát majd mi is öklöt rázunk, és minden sárgöröngyért visszadobunk 100-at. Hanem mégse emberek, megálljunk, legyünk jobbak, nemesebbek, kicsit várjunk. Hisz nekik is a tolvaj nagy urak hazudtak, propagandát sulikolva velük szentesítették hatalmukat. Temessük be a gerinctelen urak ásta árkokat, úgy majd magyar testvérének befogad. Legyünk együtt nagyokkal, mint illik mi hozzánk, hogy az Isten is gyönyörködve nézzen ránk. Magyar testvérek, ha akartok, jöjjetek, itt a kezünk, nyújtsátok ti is kezetek. Legyünk szemei mindnyájan egy láncnak, szüksége van mindnyájunkra a hazának. Nem érünk rá várakozni szaporán, majd jókor van hol